Én akarom? Tehát rosszul nem néz ki. Rosszul nem néz ki. Nem néz ki rosszul, de... Hú, bazd meg! Nem rossz, én kezdem. Mindenki várjál. Az, minden későbbi adnál finom. Már igazi mastidon. Egy egész haltérzset kell megenni. Ebből mindenkinek Nem nyiszítelünk semmit. De én nem akarom állat egészet. De kell. Ha ízik, úgyis esek még. Ja, hogy ez ennyire össze van? Olyan, mint a Bruce Lee. Tudom. Olyan íze van, mint a savanyú káposztának. Tényleg? Gyere! Honnan nem rossz eljön. A levéből ne igyatok. Pont olyan, mint a savanyú káposzta. Ricsi, odaadom neked tártatlan vagy. Játszhatom vagyok. Kamerázod a Roxy. Kamerázol vagyok? De úgy vigyázzatok, már nagyon sós, és lehet, hogy hány. Csak attól, hogy olyan sós, hát de jó. Hú, bazd meg, nem tudok közel menni hozzá, tényleg. Az azért adjanak. Ajjaj! Azért dolog te abszinens vagy, de a szagát azt neked is viselned kell. Igen, az ugyanaz, hogy sikerült. Szia, Pepe! De jó a fogad! Új, biztos tisztelből esél. Azt a Ricsi van, ez meg van romolva. Na, Krisztián, kóstolj meg te is. Tamás, ezt már te se szereted? Tamás szokta szeretni a rohadt dolgokat. Krisztián is sok mindent megevett annak idején még. Nem tudom, hogy változott ez meg. Te sós köpi ki, bazd meg, azt mondja, hogy te só köpi ki, bazd meg. A svéd Kicsit elcsúlyult az arcod, nem nagyon. Na, én még meg. Pedig elméletileg minden evők vagyunk. Én nem tudom nyelni, de nem jó. Az a baj egyébként, az a baj. Hogy elsőre olyan, mint a savanyú káposzta. Elsőre olyan, mint a megrohadt szar. Pont olyan van, de tényleg, mint a rommá rohadt szar. De ilyet én még sose ettem, De ezek szerint az... Tód meg, Lajos, tód meg! Mondtam, hogy vigyázz be, hányni kell. Ez szép volt. Nem, az a baj egyébként, hogy az íz meg a szagértékét elég össze van. Most lehet meg, aki vetted. Hát, én megettem, hogy jó. Általában együtt járnak. Nagyon finoman vágni, de jó.